A Széchenyi István Egyetem Apáczai Csere János karának tornacsarnokában nyílt meg a ballagási kiállítás. A rendezvényre előzetesen 1100-an regisztráltak a győri középiskolákból, így a szervezők összesen 1500 fiatalra számítottak. A hetedik alkalommal rendezi meg a kereskedelmi tagozatunk ezt a kiállítást, ami ugye abból indult ki, hogy abból a jogos igényből, hogy a fiatal embereknek, akik 18 évesek vagy 19 évesek és ballagnak, ez egy nagy ünnep a családnak is és a ballagónak is. És erre az ünnepre kell szép ruhát venni, ajándékot venni, étterembe menni, fényképezkedni, sok mindent tenni-venni, aminek a másik oldal az vállalkozók. És a vállalkozók próbálnak abba egy csokrot adni a gyerekeknek, hogy ebből lehet választani, és ez a győri ajánlatunk arra a nagy napra, ami a jövőre fog bekövetkezni a ti életetekbe. És amikor a kereset és kínálat egymásra talál, az mindig jól szokott sikerülni. És amikor a kínálati oldalon, mondjuk 1500 fiatal ember van a városunkban, az meg külön jó nézni, hogy ezen a napon idejön Győr és Győr környékének a középiskolásainak szinte a 100%-a. Szinte minden korosztály szeretne egy jó tablót, amelynek elkészítésére is kaphattak remek tippeket, ötleteket a diákok. Tablófotózással kapcsolatban hoztam termékeket, nyilván a tabló képeket tudom mutatni itt a gyerekeknek, és azzal próbáljuk segíteni a felkészülést ugye a ballagásra. Vannak idén trendek, olyan újdonságok, ami a fiatalok számára fontos lehet? Hát minden éven vannak újdonságok, most már egy pár éve fut ez a Spotify őrület. Azt próbáljuk egy kicsit gyengíteni, hogy saját grafikussal terveztetjük a tablóinkat, és onnantól kezdve meg minden képzeletnek szab határt. A ballagási ruhák, kiegészítők és egyéb szolgáltatások mellett a Széchenyi István Egyetem is bemutatta új képzési újdonságait. Egyrészt örömmel jelentjük, hogy folyamatosan fejlődnek a nemzetközi szakjaink. Itt konkrétan, hogy az apácai karról is beszéljek, a szociológia szakunkat indítjuk angol nyelven, van is jelentkezőnk, és el is indult a képzés angol nyelven. Ez a 2024 ősz nagy újdonsága. Ugye a meglévő nemzetközi tanulmányok magyar és angol nyelvű képzés mellett egy újabb angol nyelvű képzés, de folyamatban van mesterszak kidolgozása is. Pont egy olyan szak, ami itt a kiállításhoz is kapcsolódik, pályorientáció, munkaerőpiac. Az emberi erőforrás tanácsadó mesterszakot szeretnénk 2025 őszétől angol nyelven indítani, tehát ilyen szempontból egyrészt a nemzetközi esítés, másrészt mondok egy másik példát, a szakoktató képzésünk most már második éve megy, amely pont a munkaerőpiaci képzéseknek a szakmai támogatását segíti, és ez a szakoktató képzés egy 3 éves alapszak, azon szakembereknek egy kiváló lehetőség, akik az iparban tevékenykedő fiatalokat fogják felkészíteni a szakmára és természetesen a humán kompetenciákra. Azért, hogy ne legyen túl nagy zsúfoltság, a diákok óránként váltásban érkeztek, és megnézhették a több mint 20 kiállító ajánlatait.